Sziasztok srácok, én Klajgor vagyok, és köszöntelek titeket ebben a videóban. Ez az első videóm, bemutatkozós videó lesz, amiben egy-két dolgot szólok magamról, meg a haverjaimról, meg így egy-két dologról, úgyhogy ha tetszik, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és írjátok meg kommentbe, hogy mi tetszett belőle a legjobban. Köszi! Sziasztok srácok, elérkeztünk az első részbe, ebben röviden annyi lesz, hogy hogyan hívjatok, meg hogy miért lettem youtuber. Az elsőre az, hogy a nevem Klajgor, és Dr. Jonesnak vagyok a barátja, aki ugyanúgy youtuber, mint én, és igazából ő miatta lettem én is youtuber, mert szeretném kipróbálni magamat a YouTube-on, és hogy röviden ennyi. Elérkeztünk a második részhez, a haverokhoz, így sok haveromból párat felsorolok. Hát az első legyen Dr. Jones The Real, vagy youtuber nevén Kukasz Jones YouTube. Ő egy kiskorom óta ismerem, egy tipikus sulis haver, hogy általában vele lesznek majd a videók, úgyhogy róla röviden ennyit. A második haverom, a Baluka Mester, őt is a Dr. Jones-tól ismertem meg, és egy nagyon jó haverom, vele is lesznek majd videók, úgyhogy neki is van egy jó szerver, a Pannonia MC, úgyhogy majd menjetek föl, mert tényleg nagyon jó. Róla röviden ennyit. A harmadik pedig Willy Attack, vagy Crash Royale 456. Ő egy második iskolás haverom, ugyanúgy, mint Dr. Jones The Real. Ő vele általában az iskolába találkozok, és róla még ennyit, hogy a pár barátjával átvették a Gyurcsány Ferenc volt Minecraft szerverét, Feri MC-t, és így újraalkották, úgyhogy mind a két szervernek, a Jones SMP-nek, amit a Dr. Jones The Real haverom csinált, és a Feri MC-nek is a linkje meg lesz található a leírásba, úgyhogy megnézi ezt a videót, az lépjen fel rá, hogyha tud. És ennyi. El is érkeztünk a harmadik részhez, amely a célok és tartalomról fog szólni. Az első, ugye, célok. Hát célokba először is a 100 feliratkozónak az elérése, remélem, hogy könnyen meg lesz. A következő cél pedig a 500 feliratkozó, az már egy kicsit nehezebb tészta, de reméljük, hogy azt is gyorsan meg tudjuk szerezni. A következő az egy jelentős lépés lenne a YouTube csatornámnál, az 1000 feliratkozónak a megszerzése, ami nem biztos, hogy sikerül, de ha minél többen feliratkoztak, akkor ez is megvalósulhat. Ha az 1000 feliratkozó után már csak 500-asával vagy 1000-esével fogunk lépkedni. Szerintem a következő az 1500 feliratkozó lesz, és így tovább 2000, 2500, 3000, tudjátok, hogy van tovább. A következő ilyen nagy áttörés az a 100 000 feliratkozó, ahol lesz face reveal, szóval, ha szeretné látni az én arcomat, az feltétlenül iratkozzon fel, mert nagyon szép arcom, nem. 100 000 feliratkozó, és utána már csak 100 000-esével megyünk fölfele, tehát 200 feliratkozónál is lesz egy nagyobb stream, aztán 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, és végül az 1 millió feliratkozónál lesz egy valami meglepetés, még azt nem tudom, de valami nagy meglepetés lesz a nézők számára. Tehát ennyi a célokról. Ugye most jönnek a tartalmak, hát ugye közvetítésvel Minecraft kategóriában fogok videókat csinálni, viszont hogyha írtok nekem kommentbe bármi más játékot, akkor azokat is szívesen kipróbálom. Minecraft videókon belül lesz 10 perces gyémánt kihívás, PvP, különböző PvP szervereken, Donát SMP, ennyit a többi játékos módról. Egy játékos módban lesz egy 100-os hardcore, amit el szeretnék kezdeni, nem biztos, hogy sikerül, de talán összejön, úgyhogy adok neki egy esélyt. Lesz egy survival sorozatom, és még lesz egy 100 napos hardcore, egy hardcore szerveren,
Dr. Jones Drill-lel, ami egy ilyen közös fanolás lesz igazából, úgyhogy remélem, hogy azt is meg tudjuk rendesen csinálni, és igazából a tartalmakból ennyi. El is érkeztünk, srácok, a 4. részhez, ami a szerverekről, vagy szervereimről fog szólni, még benne lesznek a barátaimnak a szervereik, a Jones SMP és a Feri MC. Ez 2 nagyon jó szerver, én is csak ajánlani tudom, mindkettőn voltam már, úgyhogy nagyon jó szerverek, tényleg, úgyhogy akinek van Minecraftja és van rá ideje, az lépjen rá föl. A Jones SMP még nincs teljesen kész, ugye ez a Dr. Jones the Real-nek a haveromnak a szervere. A Feri MC viszont már kész van, az egyik barátom a tulajdonos, szóval ezt most csinálják. Na, de ne tereljük a szót, a videónak ez a lényege, hogy bemutassam a szervert. Lesz egy saját nézői szerverem, ami szerintem a Lisznyé SMP nevet fogja kapni, és Survival lesz. A szerverre lesznek minigémek, például Bed Wars, vagy PvP, Vanilla, Sword, UHC, Mace, ilyenek. Lesz rajta Survival, és tényleg az a lényege, hogy a nézők is föl tudjanak csatlakozni, ők is részt vegyenek a szerver életében, és igazából erről ennyit. Itt is vagyunk, srácok, az 5. részben, itt a nézőktől érkezett gyakori kérdésekkel, vagy gyakori kérdésekkel fogunk foglalkozni, igen. Ezek a gyakori kérdések az olyanok, hogy mi a kedvenc napom, melyik hónapot szeretem a legjobban az évben, mi a kedvenc tantárgyam, mit szeretek csinálni szabadidőmben, mit sportolok, milyen jegyeim vannak az iskolában. Ezekre a kérdésemre az a válasz, hogy a kedvenc napom az egyértelműen a szombat, mert általában akkor lesznek majd a videóim is, meg akkor szoktam játszani, a haverokkal találkozni, meg minden. A kedvenc hónapom a nyár, mert akkor van meleg, és akkor lehet fagyit enni, mindenfélét csinálni. A iskolában a kedvenc tantárgyam a töri és az angol, amiből színötös is vagyok, úgyhogy szerintem ennyi. És akkor srácok, elérkeztünk a videó végéhez. Köszönöm szépen, hogy megtekintettétek ezt a videót, ha tetszett, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és kapcsoljátok be az értesítéseket, és írjátok meg kommentben, hogyha tetszett valami, és írjátok meg, hogyha mi tetszett a legjobban ebbe a videóba. Hello, sziasztok, csöcső!